Sziasztok! Farkasinszki Ildikó vagyok a Mind Megette konyhájából, ez itt a Süti Suli. Ma tekintettel arra, hogy sütőtök szezon van, egy nagyon-nagyon finom sütőtökös pitét fogok nektek készíteni. A tésztája egy klasszikus omlós tészta lesz, ebbe fog kerülni egy jó kis fűszeres, ilyen karácsonyi ízvilágú sütőtökpüré, és hogy még föltegyük az íre a pontot, a tetejére pedig egy nagyon finom olasz habcsók mörenget fogunk az utolsó pár percben sütni. Pite és tart tésztáknál, az omlós tésztáknál nagyon fontos az, hogy gyorsan dolgozzunk, hideg alapanyagokkal dolgozzunk, és hogyha van egy ilyen késes betétű aprító gépetek, ez nagyon meg tudja könnyíteni ezt a gyors munkát. Először jön a liszt az aprítóba. Hozzáadom a vajkockákat. Ugye azért vágom össze mindig a vajat kockákra, hogy könnyebb legyen a gépnek a dolga, de hideg vajjal dolgozom. És először csak a vajat a liszttel egy picit összedarálom. Ha ezzel meg vagyok, akkor jön az ízesítés, a cukor, egy pici só, hiszen minden édesbe kell egy pici só, hogy kiemeljük az ízét. Természetesen a linzertésztákban a citrusfélék azok mindig nagyon jók, úgyhogy egy pici citromhéj, amit már előzetesen lereszeltem, és egy újabb darálás következik. Ugye ebbe csak tojássárgáját teszünk, és én most csak egy icipici vizet teszek, hiszen mindig attól függ, hogy mennyi víz kell az omlós tésztába, hogy milyen a liszt minősége, és mekkora volt a tojássárgája. És most már kész is. Most kiborítom a tésztát a munkafelületre, és kézzel még egy picit összedolgozom, hogy összeálljon. Tehát jöhet a folpa, becsomagolom, hogy ne száradjon ki a tészta felülete. És ezt most legalább fél órára, de még jobb, ha egy órára beteszem a hűtőbe. Hogy segítsen majd a saját dolgomat, már most egy picit így megformázom, hiszen egy pite formába kerül majd a tészta, tehát ilyen kis lapos korongot formázok belőle, és mehet is a hűtőben. Amíg hűl a pite tésztám a hűtőben, elkészítem a sütőtökös tölteléket. Ehhez én már megsütöttem előre a sütőtököt, ezt most össze fogom pürésíteni, és ebből egy ilyen nagyon jó kis krémes, vajas, tojásos töltelék fog készülni. Szóval először botmixerrel egy picit össze turmixolom a sütőtököt. Jó kis krémes állagú lett a püré. Akkor a puha vajat és a cukrot egy kicsit kihabosítom. Illetve hát megy bele természetesen egy pici só is. Most a tojásokat fölütöm. És a vanília örleménnyel egy picit fölverem, mert ez nem kell robotgép, akár egy villával, akár egy kézi habverővel, csak egy icipicit összedolgozom. Mehet az egész a tojás, a vajas cukros masszába. És most visszaváltok a robotgépre, ezt is összedolgozom. Hozzáadom a mézes kalácsfűszert is, és jó kihabosítom ezt a kis masszát. És most az
egészet összedolgozom, tehát ezt a tojásos vajas masszát, amit befűszereztem vaníliával, mézes kalácsfűszer keverékkel, ezt belekeverem a sütétük pirébe. És úgy tűnik, hogy ez egy nagyon folyós töltelék lesz, ami igaz is, de a tojás természetesen sülés közben majd össze fogja fogni a tölteléket. Letelt a tésztám pihentetési ideje, és már szépen áll össze a sütőtök töltelék is, úgyhogy most kinyújtom a tésztát, beteszem a pite formába, és ezt jó, ha tudjátok, hogy a pite sütésnél van egy nagyon-nagyon fontos momentum, amikor beletettük a tésztát a formába, érdemes egy picit még újra visszafagyasztani, hiszen most megint meg fogom dolgozni a tésztát, megint kiolvad a vaj, vagy hát megpuhul a vaj, és sokszor előfordul, az biztos ti is tapasztaltátok, hogy a forma széléről lecsúszik a tészta. Na ezt el tudjuk kerülni, ha sütés előtt, már a formával együtt még újra visszahűtjük a tésztát, akár hűtőben egy fél óráig, de még jobb, hogyha fagyasztóba be tudjuk tenni egy 5-10 percre. Szóval a lényeg az, hogy most kinyújtom a tésztát, és akkora körlappá fogom nyújtani, hogy egy picit nagyobb legyen, mint ennek a formának az alja, méghozzá annyival, mint amilyen magas a formának az oldala, mert azt szeretném, hogy az oldalára is jusson tészta. Ez egy nagyon trükkös piteforma, ugyanis az alját így ki lehet emelni. Ez akkor lesz majd nagyon hasznos, amikor megsült és kihűlt a pitink, ugyanis nem kell körbe kivagdosni és nem fog biztosan eltörni a tészta, hanem szépen csak alányúlok és kiemelem. Ennyit a formáról, és fogjunk hozzá a nyújtáshoz. Lisztezem az munkalapot, lisztezem a nyújtófát, hogy biztosan ne ragadjon egyiket se hozzá a tészta. De így a legkönnyebb betenni a formába, rátekerem a nyújtófára, és ezzel együtt szépen beleengedem. Majd fogok egy kis éles kést, és a lelógó tészta széleket szépen levagdosom. Én a fogyasztós módszert választom, úgyhogy legalább 5 percre beteszem a fogyasztóba a tésztát. Most már szépen kifagyott a linzer tészta, úgyhogy mehet bele a sütőtökös töltelék. Jó sok. Kicsit azért elegyengedtem a tetejét. A sütőt előmelegítettem 180 fokra, most beteszem a tésztát, körülbelül 40-45 percig sütöm. Amíg sül a pitém a sütőben, elkészítem a tetejére az olasz habcsók mörenget. Az olasz habcsóknak tulajdonképpen az a jellegzetessége, azért nevezzük olasz habcsóknak, mert ennél a fajta mörengnél egy szirupot készítünk, cukorból és vízből, és ezzel a sziruppal adunk egy stabilitást a felvert tojásfehérjének. A tojásfehérjét belöntöm a robotgép tájába, de még nem kezdem el felverni, hanem előkészítem a szirup alapanyagait, a vizet, a cukrot, ami nem kevés mennyiség, és egy kicsi mézet. Elkezdek összeforralni. Az olasz habcsú készítésének nagyon fontos eleme egy cukorhőmérő vagy maghőmérő, ugyanis itt nagyon fontosak a hőmérsékletek. Amikor a szirupom elérte a 110 fokot, akkor kezdem el felverni a tojásfehérjét habbá, és amikor 118 fokos a szirup, akkor fogom majd a kemény habbáver fehérjébe nagyon vékony sugárban belecsorgatni a szirupot. A fehérjébe most beleöntöm a fűszerkeveréket, vagyis egy pici gyömbért, egy pici fahéjat, egy pici őrölt szegfűszeget és a két kanál étkezési keményítőt. Ez is segít majd abban, hogy egy ilyen jó kis harapható, vágható habcsókom legyen a pite tetején. Na most már elkezdett szépen fölmenni, már 100 fok. Úgyhogy most gyorsan elindítom a robotot.
akkor lesz jó a hab, hogyha egy ilyen gyönyörű szép csúcsot képez a habverő tetején. Ez egész is az olasz mereng. Ezt most félreteszem addig, amíg letelik a sütési idő. Aztán szépen ráhalmozom majd a sütődökös pite tetejére, és már csak pár percet teszem vissza a sütőbe, hogy egy kis szép karamellszint kapjon a hab. Letelt a sütési idő, jelzett is a sütőm, hogy készen van a pite, úgyhogy nézzük meg, milyen állapotban van. Hát ez azért elég jól néz ki, azt hiszem, szépen megdermed benne a sütőtök krém is. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy az olasz habcsók merenget rákenjem a tetejére. Változtatok, tehát továbbra is marad a 180 fok, és legalább egy 5-10 percre, majd persze közben nyilván figyelem, hogy milyen a színe, beteszem a sütőt. Na, most már kihűlt a sütőtökös piténk. Én szerintem nagyon-nagyon szép lett, én legalábbis meg vagyok vele elégedve. Alig várom, hogy fölvágjam és látsam, hogy milyen a belseje. Az a krémes, finom, lágy sütőtök és a magas, gyönyörű habcsók, aminek most már szép karamellizált színe is lett, és a roppanós pitetészta. Én szerintem ennél nincs is jobb trió. És most, amikor sütőtök szezon van, nem szabad kihagyni. Mindenképpen javaslom, hogy készítsétek el ti is. Jó étvágyat hozzá!